Tisztelt Ház! Kásler miniszter úr a hétvégén interjút adott a Magyar Nemzetnek, amiben többek között azt mondta, mondandójának ez volt egyik fontos eleme, hogy tavasszal mi tartottuk kézben a járványt, most igazodunk hozzá, mondta a kormány nevében. És ez valóban így van. A kormány nem kontrollálja a járványt, a kormány nem ellenőrzi a járványt, hanem legföljebb csak követi az eseményeket, azokat is gyakran késve. Hadd mondjak erről néhány példát az oktatás területéről. Pénteki adatok szerint az operatív törzs 208 óvodában és 37 általános iskolában rendelte rendkívüli szünetet, 217 általános iskolai osztályban és 22 iskolában pedig digitális tanrendet. Egy hét alatt közel 100-zal nőtt a bezárt óvodák száma, a keddi adatokhoz képest egészen pontosan 99-el. Hogy mi történt hétfőre, ezt nem tudjuk, mert abba hagyták az ilyen típusú adatok közlését péntek óta. Közben a múlt héten bezártak az általános és a középiskolák és a felsőoktatási intézmények, és miniszter úr ugyanebben az interjúban már arról is beszélt, hogy ha úgy hozza a kényszer, akkor a felső tagozaton is elrendeljük a tantermen kívüli oktatást, mondta miniszter úr. Jól tudjuk mindannyian eközben, hogy például az általános iskolákban vagy az óvodákban a bezárás az nem csak oktatási szempontból jelent nagyon nagy gondot, vagy nevelési szempontból, már csak azért is, hiszen a diákok egy része, különösen a hátrányos helyzetű diákok hátrányait növeli egy ilyen lezárás, hanem a családok számára is rendkívül nagy gondot jelent, akinek otthon kell maradni, meg kell oldaniuk a távmunkát, vagy a munkaerőről való távolmaradást. Hozzáteszem, ehhez a korábbi törvényjavaslatunk ellenére sem kapnak távolléti díjat, sem kapnak extra táppénzes napokat, tehát rendkívül nehezen tudják megoldani. És tudják, mi az igazi nagy baj? Az, hogy ez nem volt elkerülhetetlen. Nem szükségképpen kellett az oktatásnak a bezárás szélére, vagy a bezárás sorsára jutnia. Augusztusban, szeptemberben szakemberek sora figyelmeztetett arra, hogy az oktatást nem készítették föl a járványra. Itt a parlamentben is figyelmeztettünk arra, hogy többet kell tesztelni, hogy komoly kontaktkutatás kell, hogy nagyobb rugalmasság kell az intézményekben abban, hogy hogyan kezelik a járványt, hogy kellenek olyan betartható szabályok, amelyek védik az intézményeket. Ugyanakkor önök nem csináltak semmit ebben az ügyben is. Jellemző az önök gondatlanságára, hozzáállására, hogy azt a nagyon egyszerű intézkedést, hogy a bejáratnál mérjék a hőmérsékletet, ezt is október 1-ére sikerült elrendelniük, miközben elárulom önöknek, a tanév idén is szeptember 1-én kezdődött. És tudják, rendkívül nagy a probléma. Hadd mondjak még egy példát. Abban az esetben, hogyha találnak pozitív esetet, akkor a kontaktkutatás nagyon fontos és nagyon lényeges. Hiszen lehetővé teszi azt, hogy ne kelljen az egész intézményt lezárni, csak azokat, akik valóban érintkeztek a pozitív fertőzött személlyel. Tudják, hogy működik a kontaktkutatás? Elmondom önöknek. Saját magam láttam azt a karantént elrendelő határozatot, ami egy óvodában egy pozitívra tesztelt óvónő kapcsán rendeltek el az intézményben, november 5-től november 14-ig. És tudják, mikor kelt ez a határozat? November 12-én. 2 nappal a karantén lejárta előtt, november 13-án a karantén lejárta előtti napon kapták meg a szülők az értesítést, hogy ne vigyék óvodába a gyereküket. Ne haragudjanak, de ez nem karanténkutatás, ez csak alibizés. El kell azt is mondanom, hogy bár a miniszterelnök azt mondta, hogy már majdnem befejezték márciusban a digitális oktatás infrastruktúrának a kiépítését, valahogy még most arra se sikerült 8 hónap után odaérni, mert ezen a területen se csináltak semmit. Ma is az iskolákra és a pedagógusokra van bízva, hogy megoldják a digitális oktatást, hogy végre tegyenek valamit. Én nagyon kérem önöktől, hogy józanodjanak ki. Lássák be, hogy milyen súlyos a helyzet járványi szempontból az országban, és lássák be, hogy milyen súlyos helyzetbe került az oktatás. Tegyenek érdemi intézkedéseket. Ne az ellenzékkel foglalkozzanak, meg ne a választási törvénnyel és az alaptörvénnyel. Foglalkozzanak azzal, ami most fontos, azzal, hogy az oktatásban megvédjük a diákokat, a pedagógusokat, hogy megvédjük a szülőket rajtuk keresztül, és a nagyszülőket hozzáteszem, és megvédjük a technikai dolgozókat az oktatásban. Most ez a fontos. Én azt kérem önöktől, hogy hagyják abba a sikerpropagandát, hagyják abba az ellenzékkel szembeni nemtelen támadásokat, mert nem halálpropaganda van, tisztelt Ház. Nem az ellenzék csinál, tényleg meghalnak emberek. Őket kell megvédeni, ez a dolgunk. Köszönöm szépen.
Válasz